Sziasztok! Az International Spring Festival keretein belül a PTF felkérésére vagyunk itt jelen, a Ligeti Gyuri barátommal, engem Beg Zazának, Lacinak, tök mindegy, hogy hívnak. A Gyurival 20 éve vagyunk barátok, borzasztó zenemániások vagyunk, és zenélünk is. Van, akitől ezért elnézést kérünk, van, aki remélem örül is neki. A mai adás az a 60-as évekről fog szólni. Az a dolgunk, hogy a kazetta gyűjteményünkből próbáljunk valamiféle kitekintést vagy rátekintést mutatni a 60-as évekre. Azt szeretném leszögezni, hogy ez a mi kazetta gyűjteményünk, tehát csak annyi van benne a 60-as évekből, amennyi nekünk jutott, úgyhogy abból fogunk válogatni. Az egésznek reményem szerint a legnagyobb szépsége pont a kazetta lesz, mert a Gyurival mindketten tudjuk, hogy azon a legszebb a lábcín. Ez biztos. Ez egy ténykérdés. Meg a lábdob is. Meg a lábdob is. És akkor figyeljetek, a Gyuri el is indítja a 60-as éveket. Néha fogunk beszélgetni, javarészt zenélni. Jó szórakozást nektek. Csok. Hát akkor szóljon a rock! Jéj!
Szóval a Gyurival mi 20 éve vagyunk barátok, és itt Pécsen lettünk barátok egyébként, és még egy picit halkítok a Hendrixen, hogy hallhatóak legyünk. Szól tovább a Midnight Lightning, és amikor én a Gyurit megismertem, ő egy gitáros ember, aki esetleg nem tudná, méghozzá egy igencsak jó gitáros ember, ráadásul ez a Hendrix játék, vagy a Hendrix világ a zenéden és a gitározásodon is elég nagy nyomot hagyott, Gyuri, amennyire én ezt meg tudom ítélni. Hogy neked a Hendrix az egy mánia? Vagy mi volt neked? Ne, hát én nekem így úgy szokták mondani, hogy ilyen alfa meg omega. Tehát, hogy én ugye nagyon kevés ember miatt kezdtem el gitározni, szám szerint 3. De abból egy volt a Hendrix, vagy hát ugye ő volt a legnagyobb inspiráció, meg igazából őtőle tanultam a legtöbbet tulajdonképpen. Vagy hát ugye, hogyha elkezdek játszani egy gitárral, akkor mindenki azt mondja, hogy úgy játszom, mint Hendrix, és ezt nem úgy értve, hogy annyira kurva jól, hanem ez azt jelenti, hogy így, szóval, hogy ő hozzá lehet hasonlítani leginkább. Világos. Azt a hangot, ahogy játszom, meg amiket játszom. Te is neked speciálisan ez a lemez, ez a Midnight Lightning, ez kapott külön fókuszt az életedbe? Vagy a Trashman dal, amit beraktam az előbb? Vagy... Igen, én nekem ráadásul pont az a Trashman, ez egyik, ugye ez a legutolsó megjelent lemezen, amit ugye így sajátomnak mondok, ez a Ligeti Gyuri álomgyára lemezen, azon van egy dal, aminek ez volt a munkacíme is általam, hogy a Trashman-es.
Ez volt az a cím, hogy Higgy nekem egyébként, hogy fönn van a YouTube-on, igaz, nem kazettán. És szóval az szinte, hát nem azt mondom, hogy egy az egybe ez, de hát így nagyjából ez úgyhogy mi nincs ez a végén, ez az elszállás, de szóval visszatérve arra, hogy miért jelentett nekem olyan rohadt sokat ez a lemez, hogy én ismertem már előtte is Hendrixet, mert volt egy barátom, aki a legjobb barátom volt gyerekkoromban, és ő nagyon-nagyon imádta Hendrixet, meg egyébként is, szóval nagyon úgy voltunk vele, hogy tényleg hát ez a világ, ez a flower power, ez nagyon közel állt hozzánk, így mindenféle szempontból, de hogy én nekem így sose ütötte át így az akkor ilyen pop, ilyen ízlésemet az, hogy egy Hendrix, minden, tehát így tetszett, meg minden, meg így mondtam, hogy fú, micsoda gitározás, minden, de soha nem volt az, hogy egy dalra azt mondtam volna, hogy azt a mindenit. Aha. Jó, de akkor mondjuk, tehát a legtöbb, amit ismertünk, az koncert volt, és hogy ott azért nem úgy voltak, hogy az eredeti verzió. Tehát így, akkor még nem hallottam én rendes lemezt. Tehát, hogy és hány éves voltál te akkor, Gyuri, amikor ez a Hendrix ez ilyen felfedezés 11. van? 11 körül? 11-12, Akkor várjál, figyelj, anélkül, hogy nagyon turkálnék a korodba, de ez a 80-as évek közepe körül van, vagy 80-as évek második fele? 80-as évek eleje. Eleje? Igen, aha. Ja. Ekkora különbség van köztünk? Nem, a közepe. Ja, amikor a Hendrix, aha. És ez a lemez, az a Midnight Lightning, azt hiszem ez egy 82-es lemez, ha jól emlékszem, vagy 83-as, és soha nem létezett azelőtt. Na és pont a Trashman vitt át nekem a lécet így először, mert ez volt az a sláger, amit én mindig is hiányoltam, és aztán közben utána nagy szomorúságomra kiderült, hogy miért. Na. Hát mert hogy ezen nem a Hendrix illetve a Hendrix játszik, de hogy az összes többi zenész az már a 80-as években stúdiózenész. Tehát magyarán úgy történt az egész, hogy a Hendrix beszabadult egy stúdióba, az, ami valószínűleg már a sajátja volt, elkezdte játszani a cuccokat, amiket játszott, és ugye az rögzítették ilyen 4 sávon, vagy 8 sávon, majd az összes többi embert leválasztották róla, és beültettek ilyen stúdiózenészeket, úgyhogy azért szól ez ilyen baromi jól ahhoz képest, hogy egyébként Hendrix szólt szó. Aha. És hogy ezen rendes ilyen 80-as évekbeli stúdiózenészek játszanak, és az érdekes, hogy tehát ami a végén a nagy gitár elszállás, amit te is mondtad, hogy mennyire tuti, hogy ezért, tehát hogy ilyen tercelés megy gitárba, aha. Tehát hogy hát Hendrix mikor játszott volna ilyet, most őszintén, hát soha. De a lényeg az, hogy itt viszont van, de azért, mert ugye a 80-as évek tercelés, ugye terc, gitárszóló, Iron Maiden, meg mit tudom én. Tehát ugye akkor ez volt a trend. Aha. Magyarán az egészet 80-as évekesítették. Világos. Az egész Hendrix ügyet. És ugye ez nekem is átvitte, és onnantól kezdve már sokkal jobban érdekelt a régiben, meg tudtam, hogy hogyan kell ezt hallgatni. Az a durva, hogy nekem ugyanez az élményem ezzel, nekem ugye ha már kazettánál tartunk, és kazettakultúra, tehát ugye itt a 70-es évek szülöttei ülnek, amikor mi gyerekek vagyunk, nincsen Spotify, meg internet, meg kutyafasza. Ahol én laktam, ott bakerit se volt, a tangó harmonikán játszott az apám. Ennyi volt a zene. Az jó. És a kazetták jöttek meg az életünkbe, hiszen akkor ez volt a Spotify, hogy úgy mondjam. A 80-as évek Magyarországán vagyunk, tehát egyébként, hogy úgy mondjam, a Led Zeppelinről nem tudod, hogy létezik-e, nem hallottál Led Zeppelin, nem elérhető ez a történet. Amennyi nekem, vagy épp a Gyurinak, nekem Ajkán, neki Kaposváron, a haverok, a kolesztársak, az osztálytársak által kézen-közön másolt kazetták, így terjedt a zene. Így van nekem meg ez a Midnight Lightning, olyan szinten, hogy én nem is tudtam, hogy ez a Midnight Lightning lemez akkor, amikor ugye én ezt hallgatom. Ja. Ezek az A oldalán Cream van, a B oldalán pedig Jimi Hendrix, és csináltam egy gyönyörű szép borítót, mert imádtam borítót csinálni a kazettáimmal. Ja. Tehát, hogy egyébként a zenehallgatási szokásaim, meg lehet, hogy a tiéd is, nem tudom, de hogy nem tehát nem így hallgattunk zenét, ahogy ma, hogy utána jársz, olvasol, mindent kikutatsz, mert nem is nagyon lehetett honnan. De szerintem manapság mondd, hogy nem így hallgatunk zenét, nem? Micsoda? Manapság szerintem nem úgy hallgatunk zenét, hogy utána olvasod. Igen. Akkor inkább olvasott az ember utána, vagy próbált. Kutattad, hogy mi a szar, igen, mit kaptál, nem? Tehát mi ez, amit kaptam tulajdonképpen? Hát én nekem most is, hogyha megnézed, tehát itt van például a Yes, amiről majd játszani fogok. Nézzek, ez a számsorrend. Igen. Vagy semmit nem tudunk a lemezről. Két lemez, és elsősorban nem is egymás utáni lemezekben nem tudtuk, hogy a Yes hány lemezt adott ki,
csak azt tudtuk, hogyha valakinek egy megvolt, akkor azt kölcsönadta a 10 másik embernek, és akkor utána ugye mindenkinek megvolt az a 2 lemez, a 90-es kazettának az egyik, meg a másik oldalán. Na ezért van az, hogy az egyik az 69-es, a másik meg 72-es, és a közötte levő 3 lemez, az is megvan nekem otthon, de hát ugye az... Most 60-asokat játszunk, tehát... Úgy is van. No, akkor én is benhagyom egy picit, és akkor még annyit, még eszembe jutott egy nagyon fontos információ erről, hogyha valakit esetleg sikerült még vissza a Midnight Lightning-ra. Igen, a Midnight Lightning-ra, hogy még gyorsan. Az előző az Yes volt egyébként. Szóval, hogy az a lényeg, hogy nagyon sok kritika érte az utóbbi időben pont ezt a Midnight Lightning-ot. A lemezt? A lemezt, de pont ezért, hogy mert ugye Hendrixnek egy családjáé lett az összes jog, ugye Hendrixnek a joga, és ugye ők is kikérték maguknak, hogy ez hogy történhetett egyáltalán, hogy így felhasználták az ő játékát, és erre rájátszottak, és hogy ez micsoda egy undorító dolog, és aztán kiadtak egy olyan lemez, hogy Midnight Lightning Revisited. Aha. És most azt meg lehet vásárolni, tehát ugyanezek a számok vannak rajta, de nincsenek rajta a session zenészek, hanem az eredeti ilyen stúdió, hát tulajdonképpen ezek nem demók voltak, de úgy is lehet mondani, tehát ilyen stúdió sessionök. Úgyhogy meg lehet vásárolni azt, és én nekem megvan, majd odaadom. Na jó, majd meghallgatom. Figyelj, én most rakok be egy ilyen, hogy mondjam, egy ilyen, nem tudom, majd te kifejted, hogy a Hendrix-el ez szembe megy, vagy a Hendrixek társa minden esetre, az biztos, hogy a kor második, ugye a világ második legjobb gitárosa tulajdonképpen a korban, ha jól sejtem. Mármint, hogy kapta ezt a címet az Eric Clapton. Hát ő az volt, hogy ő az Isten, ezt mondták. Oké, akkor figyelj, ő volt a legjobb. Akkor az ő az Isten zenekarától az én legmesszebb menő kedvenc dalom. Bum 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 bum, I feel free. Bum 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 bum, I feel free. Bum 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 bum, I feel free. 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 To
down the street, there's no one there, though the pavement's a one huge crowd. I can drive down the road, my eyes don't see, but my mind wants to cry out loud. I can drive down the road, my eyes don't see, though my mind wants to cry out loud. Though my mind wants to cry out loud. Dance floor is like the sea, ceiling is the sky. You're the sun, and as you shine on me, Szóval ott tartottunk, Gyuri, hogy ez az Eric Clapton nevű dolog, vagy ez a Cream nevű dolog, ez micsoda volt? Hogyan volt ez? Ja, mármint, hogy a kapcsolata... Hát a Clapton-Hendrix viszony, mit lehet erről tudni? Ez nagyon vicces, most megjelent szóval nem tudom, ilyen 5 éven belül megjelent egy film arról, hogy a Hendrix hogyan szabadult be Londonba. Szóval lényeg az, hogy az Animalsnek a gitárosa, ő hallotta, hát azt hiszem, hogy aki akkor volt a csaja a Jaggernek, ő ajánlotta be, hogy amikor Amerikában voltak, hogy nézze meg ezt a valakit, ezt a gitárost, a Hendrixet, mert hogy ezért... Ja, a Hendrixet a Clapton nézze meg? Nem a Clapton, hanem messziről indítom a sztorit. Okay. Szóval, hogy ez az Animals-es csávó meghallgatta, és azt mondta, hogy hát ő akkor a menedzsere lesz. Átvitte Londonba, és ott volt az, hogy a Hendrix mondta, hogy hát ő mindenképpen meg akarja nézni a Clapton, mert hogy ő az egyik legnagyobb kedvence. És akkor elintézték, hogy elmenjen az egyik koncertre, és kérdezte, hogy hát, hogy így beszállhatna egy jammelni. De ugye akkor tehát konkrétan ő volt a világ legjobb gitárosa, Eric Clapton. És akkor ment a Hendrix, és az ott, hogy hát, hogy nagy nehezen, de nagyon hatalmas egy unszolásra megengedte a Clapton, hogy na jó, akkor álljál be, és akkor játsszál egy szólót. És akkor elkezdte, tehát úgy, hogy ment így a koncert, már így az utolsó felébe, Hendrix fölmegy a színpadra, elkezdik játszani a Hey Joe-t, és vagy nem is tudom, vagy lehet, hogy valamelyik Cream számot, már nem emlékszem. De lényeg az, hogy elkezdtek játszani, és ugye jött Hendrix a mindenféle hülyeséggel, foggal, háta mögött, lábak között, minden. És így a Clapton az így levonult a színpadról. Tehát ott lett vége a koncertnek egyszerűen így. Na azt mondják, hogy az volt a trónfosztása Eric Claptonnak, és tehát onnantól kezdve már nem ő volt a király, de hogy ugyanúgy szerette a Hendrix továbbra is, csak utána meg aztán össze is haverkodtak, meg így állítólag jó barátságba is kerültek, de hát mindesetre ott így nagyon csúnyán lealázta Hendrix. De figyelj, Gyuri, és a másik, ami érdekelne, hogy ugye vicces lehet akár szóval vicces lehet hallgatni, vagy ezt elképesztően felszabadító lehet hallgatni, nem tudom, de hogy konkrétan erről az oldalról jön ének, csörgő, arról az oldalról jön dob, hogy a túróban van az, hogy ugye 4 sávon vagyunk. Mutassuk meg. Mutassuk meg. Ott van a dobunk, itt van az énekünk. A basszus is itt van a dobbal együtt. Itt meg a gitár.
Gitár, ének, dob, basszus. Kész, ez 4 sáv. Most hallgassátok még egy kicsit. Jó fajta blues. Na, szóval ennek a magyarázata az egyébként, hogy ugye ők az Abbey Roadon vettek föl, mint a legnagyobb és leghíresebb londoni stúdióba, és hát egész Angliában egészen 1969-ig 4 sávos volt a max lehetőség, tehát 4 sávon ment a felvétel. A Beach Boys a Pet Sounds-ot, az azt hiszem 67 vagy 68, bocsánat, hogy ilyen béna vagyok, nem tudom. Szóval, hogy a Beach Boys a Pet Sounds-ot azt már 8 sávon rögzítette. Tehát a Beatles az oda volt meg vissza, hogy a Sgt. Pepper's Lonely Hearts Club Band az 4 sávon van, és oda volt meg vissza, hogy fogják ezt valahogy megoldani. De aztán végül is sikerült, tehát hogy azért van az, és ugye a legtöbb lejátszó akkor még mono volt, tehát hogy az ugye a 70-től lett leginkább így mondjuk úgy, hogy minden háztartásba. Sztereó? A sztereó, vagy inkább később, tehát onnantól és később, de hogy addig meg mono volt minden, tehát hogy úgymond ez amikor már ugye tehát ez kb. 66-tól kezdtek el így panorámázni, 65-66, ez hallatszik a Revolveren, nem tudom, volt itt egy olyan kép is, tehát hogy onnantól kezdve... Revolverben 8 sáv, ugye? Dehogy is. Nem, az is 4-es? Persze. Melyik Beatles az lemez? 65-ös. Honnan vagyunk 8 sávon a Beatles? Sgt. Pepper's Lonely Hearts Club Band volt, az még 4 sáv volt, és akkor azután jött a White Album, az volt már 8. Az volt 8-as. Aha. Mert képzeld el, hogy itt Pécsen a Harman gyárban van egy köszönőlevél, meg egy Beatles aranylemez, George Martin aláírással, amiben megköszöni a Willy Studernek, hogy lefejlesztette a Studer Magnót, mert hogy nélküle nem lett volna olyan sikerű, akkor ezek szerint a White Album, vagy az első 8 sávosuk tulajdonképpen. A Hendrix kapcsán ugyanezt már, nyilván mi beszélgettünk erről sokat, a Hendrix és a technika, a gitár technika, az erősítő technika vele karöltve fejlődött. Ugye ez gyakorlatilag neki gyártottak, neki fejlesztettek. Igen, hát tulajdonképpen a Marshall, hogyha már az erősítőt nézzük, ők abban az időben azért baromi innovatívak voltak. Tehát ugye úgy kezdődött a Marshallnak a tevékenysége, hogy lemásolta a Fendernek a Bassman erősítőjét egy az egybe. Az annyi, hogy máshol voltak benne a munkapontok, de amúgy egy az egybe ugyanaz volt, és más volt a végfogcső. Meg ugye hát az, hogy 220 volt, és nem 110 volt, ugye Európában, és tehát ugye többet bírt, jobban ki lehetett hajtani, és onnantól kezdve ez volt a JTM 45, tehát a Bassman egy nagyon kis bingizéssel meg lehet csinálni, hogy JTM 45 és legyen. És ezt csinálta. Igen, és akkor ugyanúgy, és ezt csinált egyébként a Kispi, vagy hát a Kispinek ezt csinálták. Az öreg Morc annak idején, tehát a Kispi megvette olcsóbban az izét, és akkor JTM 45-öt csináltak belőle neki. Figyelj, de ugyanez a fáz nem létezett, mint olyan a Hendrixig, igaz? Nem, az se volt, nincsen. Igen. Hát azt a Hendrix kérte erről? Mit? Ő neki volt víziója az a hang, vagy karöltve fejlődött ez a fajta fázas gitár? Nem, ezt ajánlotta neki, ez a fickó oda ment hozzá, aki ez a Dallas Arbeiter nevezetű cucc volt. Ez most nem emlékszem pontosan, hogy a Roger Mayer volt az, aki konkrétan onnantól kezdve mindig mutogatta neki az ilyen fejlesztéseit, de azt hiszem, hogy a legtöbb dolog úgy volt, hogy ő mutatta neki az oktáviát, amikor ilyen oktávszerű hangok is jönnek már a faszból, meg ő mutatta neki ezt a vibe-ot, ezt az uni-vibe-ot. Tehát ők folyamatosan onnantól kezdve együtt dolgoztak, és én azért elég sok ilyen filmet láttam, és mindenhol elmondja az Eddie Kramer, aki a hangmérnöke volt a Hendrixnek, mindig elmondja, hogy tulajdonképpen az volt, hogy ez a fickó, amikor a Hendrix fölvett, akkor ez mindig ott ült a stúdióban, és mindig azt szerint bingizte meg az effektet, igen, ahogy Hendrix kérte, hogy egy kicsit több kéne, nem tudom, hogy figyelj, és akkor jó, akkor legyen így, ugye, mert a Hendrix ugye arra volt kíváncsi, hogy ő neki mindegy volt, hogy mi szól bent, tehát hogy ott ugye szólt 100 watton
az őrület, viszont ugye az, hogy mi lesz a lemezen. Hogy mit vesz föl? Igen, ő azt akarta hallani, igen, hogy ez mi ez az egész, amit vesz, és mondta, hogy még mindig nem olyan, még mindig nem olyan, még mindig nem, és akkor azért folyamatosan ott binge-izett a csávó. Döbbenet. A pedáljaival, úgyhogy egészen más korszak volt ez, meg hát ugye ezt így igazából, tehát már mi sem nagyon értjük, de hogy akik meg most ilyen, nem tudom én, fiatalok, ők meg főleg nem, mert ugye mindent készen kapunk, tehát hogy itt nincs olyan, hogy... Igen. Tulajdonképp ahogyan itten elkezdtem nosztalgiázni a kazettáim között, a kazettát, mint olyat sem, hogy mondjam, én magam is nehezen értem. Nem csak a működését vagy a bármiét, hanem ahogyan az életemben a zene egy ilyen nagyon erős szűrőn keresztül jött, hogy például 1989-et írunk, én 10 éves vagyok Ajkán, ami egy akkor 40 000-es kommunista gyárváros, és Mexikóból egy barát segítségével tulajdonképpen ellepte Ajkát 2 darab lemez, a No Means No-nak a Wrong című lemeze, és a Wire-nek a Pink Flag című lemeze. És Ajkán, az én baráti köröm, ezt szétmásolva, hogy ezt mondtam éppen itt többeknek, mert hogy mennyi esély van arra, hogy 89-ben Ajkán te egy 89-es kiadású kanadai jazz-punk lemezt hallgassál. Hát vasfüggönyön át kellett jönni, egyáltalán az egész egy őrület. És Ajkán egyébként többek között mondjuk ezeknek a zenéknek köszönhetően lett egy tök erős ilyen hogy mondjam, punk-szerű vagy punk jellegű zenekarok, meg intellektuális punk. Igen, ezeknek a jelenése. Na de most ezt majd a maga idején, abban az időszakban vagyunk most, és ez a kazetta onnan való, és viszonylag nagy értéket képviselő kazetta, 94-es kiadás egyébként, tartalmazza a Beatlesnek azt a BBC beli időszakát, ami egy borzasztó különleges időszak lehetett szerintem, ahogy olvasgatom ebben a kiskönyvben. Nagyjából úgy kell elképzelni, hogy ugye dübörög a konzervatív rádiózás, a DJ kultúra a rádión belül, lemezeket játszanak le, gyerekzenéket, jazzt, komoly zenét, és abba egyszer csak berobban, ahogy mondja, a wireless és a rádió küzdenek egymással ebben a korszakban. És egyszer csak, ahogyan fogalmaz Derek Taylor ebben a könyvben, a jóisten a 4 gombafrizú, vagy gombafejű srácot küldi, a BBC pedig hál' Istennek van annyira nyitott, hogy beengedi őket. És elkezdődik egy érdekes időszak, amikor a BBC-ben a Beatles gyakorlatilag kvázi házi zenekarként, ha én jól értelmeztem ezt, rádió zenekarként elkezdi az új kultúrát játszani. Ahogyan Magyarországon a Kvalitons kiadóval az összes típusú ilyen magyar feldolgozások, átdolgozások, stúdió zenekarok jönnek létre. Nyilván a Beatles-nél sokkal inkább saját jogon létező zenekar volt már akkor is, de azért úgy nézzünk ki, sorolnám a BBC kollekcióban, ez alatt a 3 év alatt, míg ott ők zenéltek, 9 Chuck Berry dal van, 9 Carl Perkins dal van, 4 Elvis Presley dal van, 4 Little Richard dal van, Goffin King dalok vannak, a McCartney kifejezetten rá volt pörögve erre, és elképesztő meglepetések, mint például az Emma Getz-nek az I Just Don't Understand című dalát, amit a Lennon egyszer csak földolgoz. 14-18 órákat vesznek föl. Elképesztő őrületben dolgoztatják őket, majd végül a BBC sír és tulajdonképpen megsíratja a Beatles-t, mikor elveszíti, hiszen a Beatles elindul a világ körüli turnéjára, és gyakorlatilag lábé előtt hever a virág, és ugye saját jogon lévő dalokat, lemezeket kezdenek el írni. Ennek a BBC időszaknak a vége az a Please Please Me. Gyakorlatilag az a sláger, ami aztán el is robbantja a Beatles-t a BBC-től, és elindul a Beatles időszak gyakorlatilag.
in her ear. I lost another friend. Oh, good times, bad times, you know I've had my share. When my woman left home for a blind man, but I still don't seem to care. De akkor itt most álljunk meg egy pillanatra, mert eddig így te ezért kérdezgettél engem, de engem ez így egyáltalán nem hagy nyugodni. Mert nem az, hanem az, hogy ez a csávó, ez hogy dobol. Az, igen. Tehát, hogy én igazából ugye csak azt veszem észre, hogy olyan, mint hogyha az összes többi dobos, akit eddig egyébként ma hallgattunk, és ezért nem voltak rossz dobosok, nem, egyik se. Nem. De olyan, mintha tulajdonképpen a mai rockzenébe így igazából nyomuk nem lenne, viszont egy embert azt minden mai dobosba hallok, és ez a Bonham. Tehát az ő stílus az olyan, mintha az lenne a dobos stílus ma. Nagyon-nagyon érdekes a dobolásnak a története, ahogy ma nézzünk rá vissza. Máról visszanézve például érdekes módon két dobos szokást nagyon kiemelni. Az egyik a Gene Krupa, aki a jazz dobolásban a tamjátékot, gyakorlatilag feltalálta a tamjátékot egyrészt, másrészt neki köszönhetően változott meg a dob felvétel is, a big bandeknek a felvétele, addig nem így volt, máshogy a mikrofonozták onnantól, mert annyira erőteljesen tamjátékos volt a csávó, hogy ki kellett találni, hogy ezt hogy vesszük föl. Ez volt az egyik ilyen nagy forradalmi ugrás, a másik az nyilván a Bonham, akinek a tripláit a mai napig, hogy úgy mondjam, elemzik, konkrétan így könyvek vannak róla, meg kották, meg őrültek, akik ebbe beleássák magukat. A YouTube csurig van azzal, hogy John Bonham triplets, és ülnek 12 évestől 99 éves korig dobosok, és törik a fejüket, és vért izzadnak, hogy ezt hogy csinálta. Mert még nem így csinál, még nem olyan. De igen, amit mondasz, hogy az alapjátéka ennek a dobosnak egyszerűen elüt mindenki másétól, és megjelenik a modern rock dobolás tulajdonképpen. Hát igen, az, hogy ugyanazt az időszakot nézzük tulajdonképpen ilyen, mit tudom én, 2-3 év eltéréssel maximum. Itt mind 2-3 éven belüli zenék vannak. Igen, és egyszer csak van ez a markánsan elütő dob. Egészen odáig, hogy Dave Grohl, aki ugye a Nirvana dobosaként lett híres, számomra legalábbis mindenképp, és nem a Foo Fighters énekeseként. A Dave Grohl maga azt mondja, hogy ha nincs a Bonham, akkor ő egyáltalán nem létezik. Mert hogy amikor a 80-as években a minnesotai punk mozgalom elindul, és ez az egész USA punk mozgalom elindul fölfelé, aminek ugye a Dave Grohl gyakorlatilag a kisgyereke, a Scream-mel, ő akkor a Bonhamtől tanul. Tulajdonképpen a Bonhamtől lesi el a trükköket. Nem a Densmore-tól, nem a Mitch Mitchell-től, nem a Who dobosától, a Keith Moon-tól, akik mind-mind olyan kaliberű dobosok, hogy Jézus Mária, megőrülsz, hanem a Bonhamtől, mert ő a modern rock. Amit egyébként nyilván én elfogult vagyok, amit szerintem a Dave Grohl emel egy második és újabb szintre, és szerintem a Nirvana óta alapvetően a dobosok, például én, Dave Grohl-tól tanulunk. A Bonhamet imádom, rajongom, de én már a Dave Grohl-tól tanultam dobolni. De nem, egyébként ez tök tipikus, mert hogy ha meghallgatja az ember például, mondjuk ott van a Killers-es csávot, ahogy hívják, Vanucci. Én nem tudom, hogy hívták azt a csávot, de tudom, hogy... Szóval, hogy ugye ő is egy iszonyatosan nagy dobos, és mindenki imádja, és ugye ez tulajdonképpen popzene, tehát az egy gitárpop a Killers, és hogy azért tehát nagyon pop, legalábbis Amerikában, meg mondjuk tőlünk 1 kilométerre nyugatra, már, vagy a határtól már. Igen. Igen, ez már pop. Onnantól az már popzene, igen. Igen, és hogy én benne is ezt hallom. Abszolút, tehát, hogy ő benne is ez van. Tehát, és képzeld el, nekem a legnagyobb, amikor azt éreztem, hogy a világóra összeáll, az volt, hogy a szegény Bonham meghalt. Ja. Maradt a Led Zeppelin után a gazdátlan tulajdonképpen, nem is lett dobos, fel is tulajdonképpen megszűnt a Led Zeppelin, nincs a Bonhamet, nem lehet helyettesíteni. És lett egy óriási csoda, ez a Damn Crooked Vultures nevű szupergrup tulajdonképpen, a Josh Homme a gitáros, Jézusom, de gyorsan akartam, a kopasz szemüveges gyerek, tudod, a gitáros, Ellen Johannes, aki az Elevennek volt a frontember a 90-es évek elején, ő a másik gitáros. És akkor megnézzük a csodát, a John Paul Jones, aki a Led Zeppelin basszusgitárosa egyébként, a basszusgitáros, és a Dave Grohl a dobos. És ez a Damn Crooked Vultures. És a John Paul Jones nyilatkozta maga, ez nagyon érdekes, hogy soha az életében, amióta Bonham meghalt, soha nem hallott nála hangosabb dobost. Soha. Pedig azt mondja, pedig azért
tudjátok, azért zenéltem pár emberrel, de hogy a Bonham halálát, amíg a Dave Grohlig el nem jutott, és Damn Wicked World ezt el nem kezdték csinálni, és mondta, hogy na, ez a csávó hangosabb, mint a Bonham. De addig ő nem találkozott a Bonhamnél hangosabb dobossal. De azért még nem találkozott vele. Na, menjen még egy kis dzsepp, aztán váltunk. Jó. You know the day destroys the night, night divides the day. Try to run, try to hide, break on through to the other side, break on through to the other side, break on through to the other side, yeah. We chased our pleasures here, dug our treasures there, but can you still recall the time we cried? Break on through to the other side, break on through to the other side.
hogyha már itt ilyen International Springbe vagyunk, és remélem, hogy vannak jó páran külföldi diákok, akik ténylegesen végigbírták ezt az első adást. A Kex nevű magyar zenekart hallhatjátok. Lehet, hogy én vagyok borzasztóan szűkmarkú, és talán nem is lenne szabad ilyen ítéletet egyáltalán hoznom, de nagyjából a magyar beatről beszélünk, hogyha a Kexről beszélünk. Az én számomra legalábbis mindenképp számomra a magyar popzene, vagy a magyar rockzene, vagy nevezzük bárhogy annak, nekem ez az első zenekar, és innentől számítom aztán az összes többit fölfelé, de ez abszolút szubjektív nyilván. Mit lehet tudni a Kexről, Gyuri, azon túl, hogy tulajdonképpen fennmaradt, stúdióban rögzített dalok, ha jól tudom, 2 darab van. Ja nem, van még a zöld-sárga van, de az nem stúdiós, hanem koncert. Igen. Van a most hallható Család, mint kislemezdal. Az összes többi daluk töredéke, fennmaradása, az már a Kexnek pont mint a Midnight Lightning, amivel kezdtünk, hasonlóképpen egy olyan magyar lemez jelent meg, ahol a Babos Gyulával és számos aktuális magyar zenésszel egy ilyen átdolgozott lemez készült tulajdonképpen, és lett egy ilyen Kex in memoriam lemeze. Tehát ők ugye nem tudtak besétálni a hanglemezgyárba Magyarországon, hogy vegyünk fel egy lemezt. Csak kirúgták őket igazából. Erről beszélünk, igen. Én nekem az információm az Attilától van, aki a fia, Baksa Attila, aki a zenésztársad. Így van. Most már. És nekem meg nagyon jó barátom, és ő mondta, hogy hogy nagyon nehéz volt, mert ugye ők nem fértek bele, tehát hogy mindig rendszerellenesnek számított az apja, hogy igazából bármit odavitt az első ilyen dalok után. Az Erdős Péternek tulajdonképp, ugyanaz, mert személyes, ezt úgy kell elképzelni, hogy azért dübörög a kommunizmus a hazánkban, van egy darab teljhatalmú ember, az Erdős Péter, igaz? Így van. Ő dönt mindenről tulajdonképpen. Mi lesz kiadva, mi nem lesz kiadva, mi lesz sikeres, mi nem. Mi megy exportra, mi nem megy. Mint tudjuk, az LGT-t ugye, ha jól emlékszem, akkor őt várták volna vissza az USA-ba, de nem az LGT ment végül, hanem az Omega. Igen, és ennek is ugye... visszatérve a Kexhez, tehát Erdős Péter folyamatosan visszadobálja a Kexet. Igen, ezt nehéz megérteni, illetve most majd a mostani ifjúság meg fogja szerintem érteni. Attól tartok, igen. Ők már megint ebbe a korba fognak csöppenni, hogy tehát ugye azt mondjuk el, mert ez eléggé ilyen hermetikusan hangzott tőled, hogy tehát ugye azért ugye az LGT tulajdonképpen be is futhatott volna Amerikába, mert hogy voltak annyira jók, és azt, hogy amikor hazajöttek, és hogy nem mehettek vissza, és azért, hogy az Omega menjen vissza, annak pont ez volt a lényege, hogy oké, hogy jó van, ti már kaptatok, akkor most jöjjön más is kapjon. Igen. Tehát, hogy... Volt ennek, végül is a kommunizmusnak ez nem egy rossz, hogy mondjam, olvasata, csak hát ugye persze, nem ez irányította. Igen, tehát ez nem úgy kellett volna, hogy működjön, nem az, hogy na, akkor most betehetjük a lábunkat, ami most megalapozhatjuk azt, hogy Magyarország ugye fölteszi a lábát a térképre, mármint hogy a popzene térképére, és ehelyett viszont kiküldtek egy másikat, ami hát Amerikában egyáltalán nem állta meg a helyét, tehát ez az ilyen progresszív rock, tehát az a réges-régen lefutott, az a fajta progresszív rock Amerikában, tehát az inkább, hát azért egyébként inkább Kelet-Európában voltak híresek, és visszatérve a Kexre, ővelük meg az volt, hogy ugye, hogy népi dolgok voltak a zenébe, és ez a népi dolog, ez valamiért bántotta a hanglemezgyárnak az embereit, mert nem tudták, hogy mit akar ezzel, hogy valami mozgalmat akarnak, és nagyon jó zenészek is voltak egyébként a tagok, aztán amikor már sokadik, elég nagy szájú volt az Attilának az apja, tehát a János. És igen, Attila se kicsi, ugye? Attila se, igen, de hogy tulajdonképpen úton útfélen részegen beszólt mindenkinek, és amikor már, mit tudom én, 4-5-ször verték meg a rendőrök, és bevitték a rendőrségre, akkor az lett a vége,
hogy ő fogta a sátorfáját, és az első adandó alkalommal elhúzott a csajá, az akkor még csajával. Németországba, elhúzott ugye? Németországba, igen, és ugye hát az akkori csaját, az a felesége még most is. Nagyon aranyos nő egyébként, és ugye ő meg festő volt, festőművész, és a mai napig is az egyébként, és hát ugye ő is, tehát így sikerült kint megvetni a lábukat egyébként, és Düsseldorfba éltek. És bocsánat, és tegyük hozzá, és jelenleg Baksas János nem túl jó állapotban, egészségügyi nem, de most állapotban. ez most már 5 éve tart szegény, kapott egy ilyen nagyon ilyen agygörcsöt, vagy nem tudom, minek mondják ezt, agyérgörcsöt, és akkor azóta ilyen, szóval hol jobb, hol rosszabb az állapota, de igazából ami ennél is szomorúbb az, hogy ő mondta, hogy hát ő soha többet nem jön vissza, és hogy nem is jött vissza azóta sem. Tehát, hogy így annyira elvették a kedvét ettől az egész Magyarországtól, és hát szóval, hogy ezért nem lehetett semmi, mert ő hívta a zenészeit ki, és aztán volt is, hogy kimentek, de ugye ott így teljesen nulláról kellett volna újra kezdeni, és az ő tevékenységet, hát pont ezzel a magyaros dologgal, ez ott kint így a nullával volt egyenértékű. Tehát nem véletlen, hogy például a Dzsingisz Kános, a hajdani omegás fickó, Mándoki, ugye, ő azért megcsinálta a sikerét Németországba, viszont a Baksának nem sikerült. Persze. Tehát, hogy ő nem ebbe a... Neki itthon lehetett volna, ahogyan volt is egyébként, mert nagyon rövid időt töltött ő itthon. 69-71-ig létezett a Kex tulajdonképpen. Ez 3 év, bocsánat, matekból mindig szar voltam. De azért miért 2, 6, 70, 3 év, igen. Hogy ennyi idő alatt ellenben a Kex ott akkor a korában is borzasztó nagy lábnyomot hagyott, és mondjuk... Undergroundban, igen. Igen, és mondjuk itt van, teszem azt, egy 30Y nevű mai zenekar, ami a Kex-től 2 dalt is játszik. Van egy Qualitons, ami egy Kex című lemezt csinált, igen. Most meg a KXP-t megjárva. A KXP-ben Kex dal szólalt meg, gyerekek, 1,5-2 évvel ezelőtt. Szóval ez egy 60-as években ezek. Nem az, amit most hallgatunk, ezért azt is kérem, Gyuri, hogy ez a Corvina nevű zenekar, bocsássa meg mindenki, nem szeretem, hallgassunk Janis Joplint, vagy bármit. Jó. Jó, tessék, mit szólsz? Itt egy jó Joplin. Hurrá, tekerem is neked. Please don't you do
sziasztok, köszönjük, hogy velünk voltatok, akkor egy hét múlva a 70-es évekkel folytatjuk, és egy csodálatos Pink Floyd-dal búcsúzunk. Ciao. Sitting by your side, always by your side. That cat's something I can't explain. He's the right side, oh no. That cat's something I can't around on the ground, he'll be found when you're around. That cat's something I can't explain. Látod, hogy pont belefér? Pont belefér.